Szia! Örülök, hogy itt vagy. Ma egy rövid, mégis nagyon erőteljes hanganyagot hoztam neked. A bőségről, az áramlásról és a megengedésről. Csak dőlj hátra, vegyél egy mély levegőt, és engedd meg magadnak, hogy ezek a szavak átjárják a lelkedet. Megerősítések. Könnyedén kapcsolódom a bőség energiájához. Minden nap új lehetőségeket hoz számomra az élet. Nyitott vagyok arra, hogy befogadjam mindazt a jót, amit Isten, az univerzum, az élet felén küld. Megengedem magamnak a jólétet. Megengedem, hogy szeretetet, örömöt és anyagi biztonságot éljek meg. Minden, amire szükségem van, elérhető számomra a megfelelő időben. Bízom abban, hogy az élet gondoskodik rólam. Értékes vagyok és érdemes vagyok minden jóra. A bőség nem valami távoli álom, hanem egy energia, ami most is körülvesz és belőlem árad tovább. Hálás vagyok mindazért, amim van, és izgatottan várom mindazt, ami felém tart. A jó dolgok könnyedén találnak meg engem. A pénz, a szeretet, az öröm és az egészség szabadon áramlik az életemben. Minden nap új csodák nyílnak meg előttem. Képes vagyok teremteni. Képes vagyok befogadni. Képes vagyok élni a bőség állapotában. És most, ebben a pillanatban egyszerűen csak megengedem, hogy minden jó felém áramoljon. Ha tetszett ez a hanganyag, oszd meg valakivel, akinek ma szüksége lehet egy kis inspirációra. Iratkozz fel a csatornára és kövess minket YouTube-on, Facebookon, Instagramon és TikTokon is, hogy minden nap kapj egy új gondolatot, ami felemel, megnyugtat, vagy egyszerűen csak emlékeztet arra, hogy minden, amit keresel, már benned van. Engedd meg, hogy így legyen.